Hogyan tehetjük hatékonnyá a tető hőszigetelését? Csak kevesen tudják, hogy otthonunkban a tető hőszigetelése az egyik legfontosabb. Mivel a meleg levegő felfelé száll, ezért télen a rosszul szigetelt tető kiengedi azt, növelve így a fűtésszámlát. Gratulálok, nagyon jó lett ez a tető. Takaró Gábor okleveles építészmérnök elmagyarázza, hogyan állapítható meg egyszerűen, hogy megfelelő-e otthonunk hőszigetelése vagy sem. Télen szemléletes látvány, hiszen a rosszul hőszigetelt tetőnél a szarufák felett hamarabb elolvad a hó, és kirajzolódik a tetőn a szarufák helye. Egy korszerűen hőszigetelt, hőhídmentes szerkezetnél ezt a jelenséget nem tapasztaljuk. Mostanhoz képest 2018-ban 1/3 energiatakarékosabb szigetelést kell beépíteni. A Martonvásári Kulturális Központ tetejét már korszerűen szigetelték. Megfelel az új jogszabályban szigorított energetikai előírásoknak. Szakemberek a tetőfelújítóknak is azt tanácsolják, hogy otthonuk értékállósága érdekében gondoljanak a hőszigetelés korszerűsítésére is. Nagy József 2015-ben már számos tető hőszigetelését korszerűsítette. A nemrég elfogadott törvény a tető esetében a korábbiakhoz képest 30%-kal hatékonyabb szigetelést ír elő. 2018-tól új építésű házakra ez már szigorúan követelmény lesz. A meglévő házaknál is az eladhatóságát növeljük azzal, hogyha most szigeteljük és növeljük kifele a hőszigetelő anyag vastagságát. A szakemberek a megszokott technikát mutatják, amikor kizárólag a szarufák között szigetelik a tetőt. Ez 2018-tól önmagában már nem lesz elegendő. Felújításnál egy ilyen, vékonyabb, ugyanakkor összetételének köszönhetően hatékonyabb szigetelő réteget építenek be. Ezen a demonstrációs tetőn láthatjuk a korábbi hagyományos hőszigetelést, ami a szarufa közt tölti ki. Ez önmagában már egészen biztosan nem lesz elegendő. A szarufának, ugye a fenyőfának a hőszigetelő értéke alapvetően nem rossz, viszont a szálas hőszigetelő anyagoknak a hőszigetelő értéke ennél lényegesen kedvezőbb. Tehát ebben a rendszerben a szarufa hőhídként működik, sokkal nagyobb hőveszteséget jelent a tetőtérben. Ezzel a hőszigetelő réteggel a szarufa fölötti elhelyezés révén ezt a korábbi hőhidat gyakorlatilag teljes mértékben meg tudjuk szüntetni. A hőszigetelés hatékonyabbá tehető szarufa alatti szigeteléssel is, amelynek kivitelezési költsége alacsonyabb lehet, azonban csökkentheti a tetőtér alapterületét. A szarufa fölötti szigetelés költségesebb lehet, viszont értékállóbbá teheti otthonunkat. Minden tető egyedi, az optimális kifizetődő megoldásért érdemes felújítás előtt szakértőtől tanácsot kérni. Ön tudta, hogy a téli hónapokban a hőszigetelés nélküli tető miatt veszhet el a meleg akár 30%-a? További kérdése van? Kattintson a www.tetőtépítek.hu oldalra még több hasznos információért. A Terrán szakértői segítenek önnek az élethosszig tartó minőségi tető kialakításában.